Rövid volt. Csak három év volt. Azért jöttünk ma itt össze, hogy emlékezzünk a mi Laci bácsinkra. A mi Laci bácsinkra, amit ezen a motoros találkozón már csak haló koraiban találtunk. Wir begrüßen unsere Gäste aus Ausland. Wir werden von Ladislaus Kovács erinnern uns. War unser Leiter in unseren Veterán Motor- und Autóklub. Kedves barátaim, azért vettem fel ezt a pólót, mert ebben ismertem meg a Laci bácsit. Ez Agárdon történt, amikor az ottani második Csepel Pannónia találkozó volt, ahova is úgy kerültem, hogy sok veterán motort láttam a Velencei tó körül körözni, hozzájuk szegődtem, bementek egy kempingbe, és ebben a kempingben a Laci bácsival találkoztam, aki rögtön leszúrt, hogy képzelem, hogyha ilyen Csepelen van, hogy tavaly hol voltam, mert ők már másodszor vannak itt. Innen kezdődött a barátság. Akkoriban a lemezvillás Csepelje élénk színfoltja volt veterán találkozóinknak, mik Agárdon összejöttek. Az idő múlásával aztán rákapott ő is kedvencére, a Pannóniára, azért van a hátamon a Pannónia címer, mert hiszen igazán a szíve mindig is a Pannóniához vonzódott, ha az utolsó években kényszerűségek miatt néha egy oldalkocsis jávára is kellett már neki ülnie. Ezeket az agárdi találkozókat a karcagiak követték. Ezeknek a találkozóknak az volt a szépsége, hogy kevés, egyáltalán vagy minimális belépődíj mellett azok az emberek is igénybe vehették, akik elsősorban nem pénzügyi kérdések miatt gyakorolták a veterán szakmát, hanem azért, mert szerették, vagy éppen azért, mert csupán csak erre volt pénzük. Ezt a feladatot utána Karcag vette át, sokszor elmotoroztunk Laci bácsival ezen a hosszú úton, a 3 napos karcagi találkozóra, majd amikor különféle okok miatt ez megszűnt, ez éppen egybeesett azzal, hogy a Laci bácsi más okok miatt visszakerült szülőfalujába, Szelestére, ahol azonnal elkezdte szervezni a szelestei motoros találkozókat, így a következő évben már meg is volt az első. Ehhez gyönyörű körülményt ad ez a gyönyörű kastélypark, mellette a most már helyreállított kastélyal, Vas megyének a gyönyörű társai, azonban mindez semmit sem ért volna Laci bácsi lelke, Laci bácsi szíve és Laci bácsi szeretete megmozdulása miatt, ami miatt mind a 12, és bátran megmondhatom, hogy a 13. motoros találkozót is szépen és gyönyörűen megszervezte. Mindenki ismerte Laci bácsit, tudta, hogy a szíve tele volt emberszeretettel, azt is tudtuk, hogy nem gyűjtött sohasem a vagyont, de mégis gazdag ember volt, mert ennek a sok embernek a szeretete, aki most is megjelenik itt sírjánál, arról tanúskodik, hogy a szeretetben igencsak gazdag volt, és azt hiszem, hogy ez többet ér mindenféle vagyonnál. Kedves barátaim, a Laci bácsiról csak jót tudunk mondani, és csak azt tudjuk mondani, hogy mindannyian szívünkbe fogadtuk, és mindannyian szerettük, és mindannyian együtt voltunk vele. Most, amikor ő már az örök autópályákon hajtja a motorkerékpárját, számunkra nem maradt más, mint hogy emlékezzünk.
Megköszönjük Balaskó Miklós István úrnak és Szele János úrnak azt, hogy ezt a motoros találkozót tovább folytatták és tovább szervezték. Megkérem Dindzsi Péter urat és Rajcsányi László urat, hogy koszorunkat, eme veterán találkozó koszorúját helyezzük el Laci bácsi sírján. Kedves barátaim, mivel a temető megszentelt főt, fejezzük be ezzel megemlékezésünket egy rövid imával. Kedves Laci bácsi, te, aki már az örök autópályákon hajtott pannóniádat, nézd mi ránk örömmel és szeretettel, hogy íme mi nem felejtünk el téged mindaddig, míg itt hajtunk mi is a Porosvölgy folyón. Adjon te néked az Isten örök nyugodalmat, nekünk pedig erőt arra, hogy minden évben emlékezni tudjunk rád. Áldott legyen, Uram, a neved! Kedves barátaim, aki koszorút vagy virágot akar elhelyezni, tegye meg azt most, és utána induljunk utunkra. Isten legyen mi vérünk! Bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Adj, Uram, örök nyugodalmat nekünk, És az örök világosság fényeskedjék nekik. nyugodjék békességben. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében.